Sziasztok! Ez a kínai vlognak a második része. Ha nem láttátok az elsőt, kattintsatok ide. Mindenféleképpen kezdjetek azzal. Most viszont ezt elkezdjük. A tegnapi nap az eltelt elég gyorsan. Utána igazából egy buliba elmentünk, be kell, hogy rakjak nektek képeket, annyira durva volt, nem vittem kamerát, de egy ilyen nagyon furcsa helyen voltunk, ahol egy kínai zenekar volt, nagyon adták neki, mi is természetesen, úgyhogy hát nézzétek meg! Ilyen volt a buli, most pedig elvisznek minket, hát nagyon furcsa, mert laboratóriumi kert, laboratory gardennek hívják, ahova elmegyünk. Már itt vannak a buszok, látjátok mögöttem, és előadásokat fogunk tartani a lokális ökoszisztémának, meg az itt lévő partnereknek. Nem tudom milyen lesz, hát induljunk el és meglátjuk. Megérkeztünk, párásítógépek, lehet attól egy kicsikét a hang nem az igazi. Van plakát, ami nagy dolog, itt jönnek az emberek. Fogalmunk sincs, mi lesz a nap, kaptunk valamilyen eligazítást, az itteni innovációs igazgatóság és valamilyen technológiai laboratórium, az, aki részt vesz, meg elhozzák a régióból 130 cég, lesznek matchmakingek, érdekesek tűnik, meglátjuk milyen. Vagyunk a... Köszönöm, ilyen konferenciateremnek tűnik. Pincés betűtípussal kiírva a nevem. Meglátjuk, mi történik. Itt a zene még mindig nagyon jó. Hallottátok, amikor a bevezetőben voltunk, és utána hallottátok, amikor a bejáraton bejöttünk, inkább egy ilyen transgoal-szerű prezentációs bemutató volt kínaiul. Nagyon élveztem. Természetesen nézzük, mi történik. Hey everyone, my name is Peter, I'm the founder of SpringTap. This is our program. We believe that every website should be a visitor. Meg volt a prezentációm, annyira furcsa volt, hogy közben meg kellett várnom, amíg fordít a csávó. Egyszer meg be kellett nyomni, nyilván nem értem, hogy mit mond kínai, hogy pontosan nem is mondhattam volna jobban. Visszatértünk a kajálásba, nagyon furcsa kaják voltak megint. Azt kell, hogy mondjam erről az egészről, hogy ott ültek, elejére mi ott voltunk meghívott delegációnak, ugye láttátok, hogy hol ültünk, milyen volt a terem, meg hogy adtunk elő. Furcsa érzés volt az is, hogy ugye folyamatosan valaki fordított, és meg kellett állni, és nem is tudom azt, hogy mit fordított. És a sorok ugye, ahogy voltunk, mögöttünk ültek az ázsiaiak, a kínaiak, a meghívottak. Fogalmunk sincsen, hogy ők kicsodák, fogalmunk sincsen, hogy ők miért voltak ott. Nem is nagyon tettek fel kérdéseket. Az egész olyan érzés, minthogyha nekik így meg lenne papíron, hogy ezt csináljuk meg, meg vannak a fotók, ott vannak az emberek, ott volt megint a tévé, de az, hogy ebből érdemben legyen valami, vagy hogy ezzel kezdjenek, azt
azt nem igazán érzem, sokkal inkább azt az értéket láttam, hogy a világból mindenhonnan ugye idejöttek ezek a szupervállalkozók, és hát még jobban megismerhettem az üzletüket, nem csak egy ilyen informális beszélgetésen, hanem úgy, hogy a prezentációjukat is meg tudtam hallgatni. Na de ehhez képest volt egy másik csoport, akiket nem választották ki, hogy így pitcheljenek, és közben küldözgette nekem Bonyi a képeket, hogy önvezető autóbuszok, meg teherautók, meg valamilyen okos farmra mentek, úgyhogy... I use my phone to buy a plane ticket and then pay for it only by using... Most megy az egész Baba Startup Awards-nak a diátoló gálára, és itt elég sokan eljöttek legalább, meg nézzétek a táncosokat itt mögött, annyiaival nézzek. Lehet, hogy nem táncosok, de... 电话呢已经是用来给我家人朋友打电话，但是现在好像电话不text。Check-in Global Technologies Malaysia Springtab Hungary. Global Future Shaper Award by Cathay Startups goes to Xiaolink. Congratulations. Most lett vége a díjátadónak, hát a mi kategóriánkban én nem nyertem, viszont az év startupja egy magyar startup lett, és el is meséljük nektek, hogy micsoda. Mutasd meg a díjat először. Gyönyörű díjat kaptunk, igen. Sikerült. Szuper. Mit csinál a Turbine AI? Rákutatással foglalkozunk, egy szimulált sejtmodellt építünk, és ezzel próbáljuk előrejelezni, hogy a tumorsejtek hogyan fognak reagálni, amikor különböző gyógyszerekkel kezeljük őket. Mennyire érzed azt, hogy reális mondjuk még a mi életünkben, hogy meglegyen a ráknak az ellenszere, és lehessen tényleg, aki már megbetegszik, őnekik is valami reményt adni? Nagyon sok különböző ellenszert fogunk addig találni, és nagyon sok különböző módot, hogy hogyan küzdjünk a rák ellen. De nem gondolom azt, hogy egy olyan nagyon hatásos, szuper gyógyszert fogunk találni, ami tényleg meggyógyítja és örökre eltávolítja a rákat az életünkből. Ha nem, akkor mi lesz? Egy örök küzdelem, és nagyon hosszú küzdelem, nagyon fájdalmas küzdelem, nagyon drága küzdelem, de mindig ott lesz a tudomány, és mindig ott lesznek különböző cégek, különböző emberek, különböző kutatók, akik ezen a problémán fognak dolgozni. Hajrá, és gratulálok nagyon! Köszi! Ceremónia után megyünk a gála vacsorára, ami nagyon vicces, mert azon a helyen van, amiből már játszottam be. Thank you! Játszottam be nektek dolgot, ahol volt az a karaoke-szerű furcsa zene, és oda megyünk, itt már várnak minket, meg egy maci, figyelj! Hello, welcome to Lake Town! És ma is van zene, gyönyörű fogadás, van érkezik. Hogy tetszik a valami? Hogy tetszik a kaján? Ó, nagyon jó, ennél jobban soha nem estem. Tomi, mondd meg, hogy tetszik a zene? Ez a kedvenc számom, Peti. Neked is? Persze. Kedvenc előadom, kedvenc előadom. Háttér miatt, mi? Ez az epizód szerintem elég hosszú lett, úgyhogy ezt én most megállítom, és jövő héten, illetve a következő epizódban, ami lehet, hogy most gyakrabban is lesz, mint hetente, fogom folytatni. Kínában vagyok, ugye, jön a következő epizódban. Azok, hogyha még nem vagytok feliratkozva, ezért iratkozzatok fel, menjetek át Instagramra, ott is rengeteg tartalmat szoktam kitenni, úgyhogy ott találkozunk.